Szeretettel köszöntök mindenkit, Bors Kata vagyok. Ez itt a második soproni sörrally rajtja. A mai nap témája a víz. Egy liter sör előállításához lényegesen több vízre van szükség, mint amennyit az ember ugye józan észre gondolna. A sörgyártás nem csak vízből, árpából, nem csak a készítéséből történik, hanem nagyon sok kiegészítő tevékenység fűződik hozzá. Itt vagyunk Zebegényben, az első állomáson, és az a feladat, hogy koszos vízből kell tiszta vizet előállítani. Sziasztok, üdvözlöm a nézőket! Itt vagyunk a második soproni sörrallin, jelenleg Győrben vagyunk a második állomáson, az eseményt egyébként a helynek kell szervezni. Most a segítségetekre lenne szükségünk, egy quizt kell kitöltenünk. Hát, legyen a B. Egyébként érdemes minket nézni, mert nem sokára kajakon fogunk megkerülni egy nagyobb standot egy tó közepén, itt Győrben. Úszod is kell. Közben is a nézőkkel megtalasztuk. Sörgyárban ért véget a második soproni sörrally. Az idei év témája a víz volt, hiszen a sörgyártás során nagyon is fontos alapanyag a víz, a sör 95%-a víz. A versenyzők egyébként a média és a sajtó képviselői. A verseny fáradalmait a Volt Fesztiválon pihenjük ki.